Sziasztok! Ebben a videóban szeretném megmutatni, hogy hogyan tudjátok az Iliosoft 2-ben használni az analóg bemeneteket. Konkrétan magát a bemenetet nem tudjátok elhelyezni a programban, csupán össze tudjátok hasonlítani egy másik bemenettel, vagy egy referencia feszültséggel. Nézzük is. Tegyük fel, hogy van az egyik analóg bemeneteteken egy beállított hőmérséklet, amit szeretnétek elérni. Ez 0-10 volt között érkezik meg a PLC-hez, valamint van egy hőelemetek, ami méri a környezeti hőmérsékletet. Ugye IB, akkor ez lesz a beállított hőmérséklet, az IC pedig a környezeti hőmérséklet. A Q1 lesz a fűtés, Q2 a hűtés. Nézzük is. Tehát, ugye komparátor letesszük. Azt mondja, hogy jobb gomb tud lenni alaphelyzetben nyitott, vagy alaphelyzetben zárt, attól függően, hogy szeretnétek használni a programotokban, illetve ha duplán kattintotok rajta, akkor megjelenik a beállítási ablaka. Ugye itt ki tudjátok választani, hogy melyik analóg bemenetet szeretnétek használni. Ugye esetünkben az IB, a beállított érték, és ezt tudnátok amúgy egy általatok megadott 0 és 9,9 volt közötti értékhez hasonlítani, de nekünk ugye IC-hez kell hasonlítani, és azt mondjuk, hogy ha IB nagyobb, mint IC, akkor mit csináljon? Fűtsön. Heating. Szuper. Teszteljük is le. Menjünk rá a szimulációra. Indítsuk el a programfutást. Ugye korábban már szó volt ezekről az alsó gombokról, ugye bemenetek, nyomógombok, kimenetek. Most, hogy az analóg komparátorokat használjuk, megjelentek az analóg komparátorhoz szükséges analóg bemeneteknek is a virtualizált változata. Itt tudjuk állítani az értéküket. Azt mondjuk, hogy 4,7 voltot szeretnénk a bemenetünkön. Tehát 4,7 voltra skálázza át a hőmérsékletet, amit szeretnénk elérni, és akkor a hőmérőnk lassan kúszik fölfelé, mivel fűtünk. Amikor eléri, remélem meg tudom állítani 4,5-nél, már ki is kapcsolt, mert ameddig nagyobb, mint 4,5, addig fűtsön. Ugye, hogyha már 4,5, akkor már megérkezik, vagy megegyezik, onnantól már nem fűt. Fölötte pedig továbbra sem fűt. Ha visszaesik 4,5 alá, akkor már fűt is. Jó. Következő, ugye szükségünk van hűtésre, ebben az esetben pedig az IB kisebb, mint IC, és így most hűtünk. Ha nem szeretnénk azt az állapotot látni, hogy egyszerre aktív a heating és a cooling, akkor egy kizárással ezt
meg tudjuk előzni. Azt mondjuk, hogy csak akkor hűthetsz, ha nem hűtesz. És csak akkor hűthetsz, ha nem fűtesz. Jó, nézzük a szimulációt. Run. Bemenetek. Tehát azt mondom, hogy 4,8. Nem hűtök, úgyhogy fűthetek. 4,8-nál ugye nem történik semmi, mert nem kisebb vagy egyenlő, vagy nagyobb vagy egyenlő, hanem vagy kisebb, vagy nagyobb. És fölötte pedig már hűtünk. Tehát így tudjátok használni az analóg komparátorokat. Remélem érdekesnek tartottátok a videót, ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel, későbbiekben további funkciókat fogunk kipróbálni különböző projektek megvalósításával.